2021 eseménydús év volt a Közel-Keleten is. Májusban zavargások törtek ki Kelet-Jeruzsálemben, miután az izraeli hatóságok palesztin családokat lakoltattak ki a Sheikh Jarrah negyedben. A feszültséget tovább szította a Jeruzsálem napi menet. A Hamas végül rakétákkal kezdte támadni Izraelt, amire Izrael Gáza intenzív bombázásával válaszolt. A konfliktusnak több száz halottja és sebesültje volt, túlnyomó részt a palesztin oldalon. A történelmi konfliktust felerősítette, hogy Izrael amerikai közvetítéssel korábban rendezte kapcsolatait több arab állammal, elszigetelve a palesztinokat. Május 21-én elsősorban Egyiptom közvetítésének köszönhetően létrejött egy kétoldalú feltételek nélküli fegyverszünet, amelyet Izrael, a Hamas és az iszlám dzsihád is elfogadott, és mindkét oldal győzelemként ünnepelt. Októberben újabb véres válság rázta meg Libanont is. A 2020-as kikötői robbanás miatti büntetőeljárás ellen tiltakozó síitákra azonosítatlan orvlövészek tüzet nyitottak, és 6 embert megöltek, sokakat megsebesítettek. A síita Amal mozgalom és a Hezbollah a maronita keresztény libanoni erőpártot vádolta. Ebből utcai zavargások lettek, amelynek végül tankokkal kényszerült véget vetni a libanoni hadsereg. A konfliktus oka az volt, hogy a kikötői robbanás szálai politikusokhoz vezettek, ezért a híveik a bíró elmozdítását követelték. A zavargások tovább súlyosbították az országot sújtó gazdasági válságot, amit az ország központi kikötőjének megsemmisülése és ennek tovább gyűrűző hatásai okoztak. Mindezt súlyosbította a koronavírus járvány és az országra óriási terhet jelentő 1,5 millió szíriai menekült. Mindez együtt jelentős terhet helyezett Najib Mikati kormányára. Márciusban Irakba látogatott Ferenc pápa. Ez volt az első útja 15 hónapnyi karantén után. 3 nap alatt 1600 kilométert tett meg az országban. Történelmi találkozót hozott össze Ali al-Sistani ajatollahhal, a térség legfontosabb síta vallási vezetőjével. Ezt a találkozót évtizedek óta sikertelenül próbálta megszervezni a Vatikán. Az egykor az iszlám állam által megszállt Moszulban Ferenc pápa a terrorszervezet áldozataiért imádkozott. Az iraki keresztény közösség létszáma 1,5 millióról 300 000-re csökkent a 2000-es évek eleje óta. Hazaindulás előtt az iraki kurdok fővárosában Erbilben misézett Ferenc pápa, amelyet az arab szalám, vagyis békeszó háromszori megismétlésével zárt.